Sziasztok! Megnézzük, hogy mi várható a következő 48 órában. Talán még emlékeztek rá, hogy 2 csoport van. Ő az első, ő a második csoport, 2 különböző fajta kártyával nézzük meg. És arra vagyunk kíváncsiak, hogy mi várható a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy rátalál ez a videó, és neki is kezdünk. Teketóriázunk túl sokat. Kezdünk az 1-es csoporttal, és azt nézzük meg, hogy mi várható. Tulajdonképpen az a lényeg, hogy milyen üzenetet kapunk, mire érdemes figyelni, illetve azokat a dolgokat, amiről majd beszélnek a lapok, azt hogyan érdemes szemlélni, hogyan érdemes beintegrálni az életünkbe. Úgyhogy erre vagyunk kíváncsiak, hogy mi várható a következő 2 napban. Erre kérnék szépen, mi várható a következő 2 napban. Jó, így talán jobban benne van a képben. Igen, kijött az univerzum, aztán a botok hercege, középre a gyötrelem lapja, a korongok ötösével, a kardok hercege, és a végére a kardok ötöse a vereség lapjával. Nagyon érdekes, mert egy nagy arkánummal kezdődik, ami azt jelenti, hogy ez egy nagyon nagy horderejű 2 nap lesz az életünkben. Valami lezárul, valaminek vége lesz, de ugyanakkor valami új kezdődik. És ráadásul az az új, ami érkezik, az biztos, hogy egy más szinten jön. Nem mondom itt ezt teljesen bizonyossággal, hogy a következő szakasz, ami indul, az egy jobb lesz, az egy szebb szint lesz, mert ez nagyon egyénfüggő, hogy hogyan zárja le. Ugyanis itt azt látom, hogy 2 ötöslap van, 2 nehéz ötöslap, a korongok ötöse és a kardok ötöse, az mindkettő bár ötös, és mindkettő a változást jelenti, a nagyarányú változást, de mindkettő egy nehéz lap, mert a korongok ötöse, ami az érmék ötösét is jelenti, az egy ilyen szegénységérzetét itt is úgy jelöli, hogy a gyötrelem lapja, tehát, hogy valami miatt gyötrődik az egyén, gyötrődik az ego, hogy valamit nem kapott meg, amit szeretett volna. És itt a vereség az is arról szól, itt a kardok ötösével, hogy lehet, hogy itt egy vita előzte meg ezeket a dolgokat, vagy hát ez a dolgot, amit éppen lezárni készülsz, vagy készülünk, és ebben a vitában alul maradtunk. És tulajdonképpen az oka, amiért ezt éljük meg, ezt a gyötrelmet, ezt az alulmaradottság érzését, az az, hogy a botok hercege előzte meg, illetve a kardok hercege. Nem voltunk rá kellően felkészülve. Sem erőben, mert a herceg, vagy a botok, az a tűzes jegy. Az erő, az energia, az akarat, a cselekvés, tehát, hogy valahogy úgy indultunk bele egy dologba, amiben nem tettük oda magunkat 100%-osan, amiben nem volt meg bennünk az erő, a tűz, nem volt meg bennünk az a lendület, ami ahhoz kellett volna, hogy keresztül vigyük, illetve itt a kardok ötösét megelőzően a kardok hercege meg azt mutatja, hogy nem volt meg hozzá kellő tudásunk. Valószínűleg az lehetett, hogy nem voltunk elég körültekintőek, nem voltunk elég bölcsek ahhoz, hogy megértsük, hogy miről is szól itt ez egész vita,
az egész helyzet, amiben azt éljük meg, hogy mi alul maradtunk, hogy mi vesztesek vagyunk, hogy minket kihasználtak, becsaptak, és hogy most így kizártak az életből, a jó dolgokból, de valójában azt mutatják itt a lapok, hogy mi nem voltunk kellően felkészülve, mi nem voltunk sem agyilag, tehát tudásban, gondolatban nem mértük jól fel a helyzetet, elképzelhető, hogy alábecsültük azt, amivel szembe kerültünk, és nem vettük elég komolyan. És ráadásul, miután lehetséges, hogy a viták elkezdődtek, vagy vitára került sor, akkor abba meg nem álltunk bele rendesen. Olyan is lehetséges, hogy olyannal kezdtünk ki vitába, vagy olyannal álltunk szembe, akitől alapban tartottunk, és egyfajta félelem volt bennünk, és nem volt meg bennünk a kellő erő. Hát volt bennünk erő, kétségtelen, és akkor itt hozhatnék egy olyan példát, hogy amikor a határhúzásról van szó, hogy hát akkor keresünk egy kifogást például arra, hogy most éppen miért nem akarok én ővele így újat húzni, vagy miért nem akarok én ővele konfrontálódni, vitába keveredni, miért azzal nyugtatom magamat, hogy okos enged, és akkor én inkább nem fogok vele vitázni. És ez olyan dolog, aminek a hátterében az van, hogy igazából nincs meg bennünk a szükséges erő. Nem készültünk fel rendesen. És ha ezt hallod, akkor kérlek, gondold végig őszintén. Tényleg mindig felkészülsz a minden helyzetre? Mindig pontosan tudod, mind agyilag, mind erőviszonyok tekintetében, hogy mivel nézel szembe? Mert itt arról beszélnek a lapok, hogy van legalább egy ilyen dolog az életedben, egy ilyen élethelyzet, egy ilyen kapcsolat, aminél valószínűsíthető, hogy nem volt ott meg a kellő felkészülés, és ennek a végét mutatják a lapok, illetve az univerzum lapja, ennek a lezáródását, de nem azt mutatják, hogy befejeződött, hanem azt mutatják, hogy lezáródik, és indul egy új szinten, egy másik szinten. Én erre azt mondanám, hogy indul egy olyan szinten, ahol lehetőség adódik arra, hogy főleg ennek a üzenetnek a hatására, hogy végig gondolt, hogy tényleg felkészültem-e arra a helyzetre, tényleg tudtam-e úgy kiállni magamért, tényleg tudtam-e úgy intézni azt a dolgot, ahogyan az hitem szerint a legjobb lett volna nekem. És nem önzés az, amikor azt mondom, hogy nekem, mert felelősséget elsősorban magunkért vállalunk, azért, hogy mi úgy cselekszünk, ahogyan az a legjobb. És persze ott van, hogyha van az embernek mondjuk családja, akkor a felelősséget érte is vállalja. De itt akkor most az jut eszembe, az a példa, illetve azt hozzák így elém, hogy amikor a repülőn is, vagy a vízbe eséskor is jön a maszk, hogy az oxigénmaszk, kinek adod oda először? A szomszédnak, a szomszéd idős néninek, hogy ő ne fulladjon meg, vagy magadnak? És ha az a válaszod, hogy a szomszédnéninek, akkor mind a ketten meghaltok, mert te azért halsz meg, mert odaadtad neki. Ellenben, ha magadnak adod oda, és te kapsz levegőt, addig ő
azt a néhány lélegzetvételnyi időt már valószínűleg nem számít, olyan értelemben nem számít, hogy te kapsz levegőt és tudsz neki egy másikat keresni, és akkor mind a ketten életben tudtok maradni. Ellenkező esetben pedig mind a ketten ott maradtok. Tehát ilyen értelemben kell venni, vagy erre kell mindig gondolni, hogy vannak kisebb jó, és vannak kollektív dolgok, de az egyénnek a felelőssége, az mindig ott kell lenni. Mindig kell tudni vállalni felelősséget, és a felelősség abban van, hogy én felkészült legyek minden tekintetben, mind szellemileg, mind cselekvés és akarat szintjén, és ha ezt meg tudom tenni, akkor van lehetőség arra, hogy elkerüljem a veszteséget és a vereséget egy konfliktusban, vagy egy akármilyen élethelyzetben. Erre akarják felhívni a figyelmet ezek a lapok, hogy most adódik új lehetőség, és azt kérik, hogy ne szalaszd el, csak azért, mert akármiért, mert eddig volt egy olyan akármilyen hitrendszered, olyan gondolatod, hanem most gondold át másféleképpen, és készülj fel rá jobban, legyen benne több erő, legyen benne több kitartás, lendület, türelem, és minden, ami ahhoz kell, hogy végigérjél. Mert ugye például itt a botok hercege, ő egy ilyen hirtelen gyorsan megindulunk és megyünk és csináljuk, és ez nagyon jó, de meddig tart ez a lendület? Ez jelentheti a botok hercege azt is, hogy nagyon hamar elfogy belőled a lendület. Ez nem csak azt jelenti, hogy nincs, hanem hogy van, de nagyon hamar elfogy. Akkor viszont arra kell törekedni, hogy kitartson tovább, mert még kellene, és már nincsen. Kellene még szufla, de nincsen. Például egy ilyen futóversenyen is elfogy a vége elő, a szufla vége előtt, a célba érés előtt a szufla, és nem bír ugyanazzal a tempóval beérni a célba, és ezért mondjuk az első helyről visszaesik a 5. helyre, mert az utolsó néhány méteren már nem kapott levegőt, és ezért az izmai begörcsölnek, és akkor nem tud beérni a célba. Na, ilyenre is utalhat ez. Tehát, hogy ilyen sokféleképpen nézd végig a dolgaidat, mert akik ezt a csoportot választották, náluk nagyon sanszos az, hogy van valami ilyesmi az életükben, aminek most vége van, de jön egy másik lehetőség, és itt ez a lényeg. Jön egy másik lehetőség, és csak rajtad múlik, hogy azt már megint gyötrelemmel és vereséggel éled meg, vagy ott a botok hatosa, mint a győzelem, a sikerlapja fogja lezárni azt a ciklust. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, köszönöm, ha megírod kommentben, hogy tényleg van-e ilyen, tényleg sikerült megtalálni azt, hogy vajon a te életedben mire utal ez az utalás, illetve azt is megírhatod, hogy melyiket választottad, melyik a te kedvenc ásványod, mert ugye ez az ametiszt, ez a citrinkő, amelyik a bőség, a gazdagság, a sikernek a köve, vagyis annak az energiáját közvetíti az egyén felé, és ez például ide nagyon is passzol, hogy itt pont az hiányzott ahhoz, hogy ne gyötrelem és vereség jöjjön, hogy ez a kő, vagy ennek az energiája nem volt a birtokodban. Úgyhogy köszönöm még egyszer, és megnézzük, hogy akkor a 2. csoportot választók számára milyen üzenet érkezik. Úgyhogy sziasztok, 2. csoport! Megnézzük, hogy nektek milyen üzenet érkezik. A következő 2 napra mit tudhatunk meg a 2. csoportot választóknak, milyen üzenet jön, mit üzennek a lapok számukra.
ki is fért. És lássuk, kijött elsőként a kiegyenlítődés, aztán a kardok apródja, az akasztott ember középre, az uralkodó és az érmék apródja. Hát nézzétek meg az előző csoportét is, mert ott ugyanez volt, már mint a kardok apródja és az érmék apródja, csak az egy másik vetület volt. Tehát úgy látszik, hogy itt most, és ráadásul itt 3 nagy arkánum van, tehát a kiegyenlítődés, az akasztott ember és az uralkodó. Ez egy olyan élethelyzetet, olyan szituációt mutat, amit nem lehet elkerülni. Ennek itt most be kell következnie mindenkinél más szinten, és attól függően, hogy attól függ az, hogy milyen szinten következik be az esemény, hogy ezeket az apród energiákat hogyan használta fel. Ott a másiknál a botok apródja volt, most jutott eszembe, de mindegy, tehát ott is 2 apród jött ki, mert hogy itt most az jutott eszembe, hogy itt az érmék apródja, neki új tudásra van szüksége ahhoz, hogy ő meg tudja csinálni, és az előbb a botok apródja jött ki, ahol meg a cselekvés és az akarat erőnek a hiánya volt a gát, de a kardok apródja a tudás hiány, az elmével való tudás, itt pedig az ismeretbeni tudás. Tehát ez 2 között van egy pici különbség, itt a logikára vonatkozik, itt pedig a készségre vonatkozik, ez az érmék apródja, illetve arra a készségre, hogy a fizikai szinten mennyire vagy képes a tudásodat mondjuk úgy forintra váltani, tehát hogy megvalósítani, tehát milyen az a gyakorlati tudás, igen, most eszembe jutott, az a gyakorlati tudás, amivel te rendelkezel, itt a kardok apródja pedig ez az elméleti, a gondolati síkon megvalósuló tudást szemlélteti, és középen van az akasztott ember azt mutatja itt, hogy lehetséges, hogy elkezdtél már tanulni, lehetséges, hogy próbálod már a mindennapokba beleintegrálni ezt a benned lévő, vagy megszerzett tudást, elméleti tudást, és mégis ez nagyon nehezen megy. Bár a következő 2 napra azt mutatják nekem így az első lappal, hogy a kiegyenlítődés lapjával, hogy itt égi segítségképpen, mint hogyha ezen a megállt, stagnáló, szinte változatlannak tűnő élethelyzetben valami lassan megindulna. Lehet, hogy itt az érzelmek lesznek azok, amelyek segítenek a kimozdításban, a helyzet beindításában, de valószínűleg az is sokat segít majd, ha valaki képes ebbe az uralkodói minőségbe beleállni. Az uralkodó minőség az, hát ő nem egy érzelmes minőség, ő inkább a racionálisan gondolkodó, megtapasztaló, sőt, az a fajta király, aki nagyon is előrelátó, nagyon is képes hosszú távban gondolkodni, nagyon is képes az összképet sok szempontból látni, és itt az akasztott ember után jött ki, tehát lehet, hogy ezzel a stagnáló helyzetnek a változásával, amit talán a kiegyenlítődés, tehát az érzelmeknek a beindulása annak, vagy az ad egy lökést a dolgok beindulásában, az oda segíthet benneteket, vagy azt az élethelyzetet, ami meg van akadva pillanatnyilag, hogy ott ilyen más szemszögből, ilyen fölső ránézéssel, uralkodói ránézéssel, rátekintéssel tudjátok szemlélni,
és azt mondani, hogy akkor itt nagyobb gyakorlati tudással rendelkező segítségre van szükség, nem elégséges az, amit pillanatnyilag vagy jelenleg bele tudunk, vagy bele tudtál tenni. És itt megint azt gondolom, vagy azt érzékelem, hogy az üzenet lényege az az, hogy ilyen szempontból tekintsd végig azt az élethelyzetedet, életterületedet, amelyiknél úgy érzed, hogy nem haladnak előre a dolgok, hogy mi az, ami megakaszthatja. Mi az, amit nem látsz, mi az, amit nem tudsz, mi az, amit már ezerszer végig gondoltál, és mégsem látod a megoldást, mi az, amit másik szemszögből kellene látni. És nagyon sokszor még az a tanács, vagy az a kérdés is segíthet, hogy mit kellene most látnom, mit kellene ebből megértenem, mit akar ez számomra mondani. Az akasztott ember tulajdonképpen ő a kérdés feltevő pozíciót jelenti, amikor valamit tudnom kellene, de nem látom. És akkor én ilyenkor szoktam segítséget kérni, hogy mit kellene látnom, és elmondani én magamnak is ugyanezeket a kérdéseket. Sőt, imában is szoktam erre segítséget kérni, hogy kérem az univerzumot, a mindenhatót, a segítőket, ki miben hisz, vagy egyszerűen csak elmondani bele a semmibe, mert energetikai szinten úgy is működik ezeket a kérdéseket, hogy mit kellene most tudnom, nem látom, segítsetek kérlek, vagy segíts kérlek, vagy szóval ilyen módon erre hívják fel a figyelmet. Most az üzenetnek ez a fő mondani valója, hogy ér segítséget kérni, ér azt mondani, hogy nem látom, de akarom, vagy szeretném, vagy kérem a segítséget. És nem azt meghatározni, hogy én ebben kérem a segítséget, hogy én piros tojás szeretnék, amikor egyébként meg csak húsvétkor van piros tojás. Tehát, hogy nem az és nagyon nem biztos, hogy jó gyakorlat az, hogy meg akarjuk mondani az univerzumnak, hogy mit segítsen. Tehát, hogy segítsen nekünk sok pénzt szerezni, segítsen megnyerni a lottó ötöst, nem fog. Ha nekünk az nincs benne, az élet feladatunkban nem fog. És itt ez az akasztott ember arra hívja fel a figyelmet, hogy azt kérjük, hogy segítsen látni bennünket, segítsen a tisztánlátásban, a más szemszögből látásban, és ne azt kérjük, hogy én most kéknek látom a terítőt, de hadd lássam már pirosnak. Ha ez a terítő kék, akkor nem fogják nekem azt segíteni, hogy ez piros legyen, mert nem piros, hanem kék. Viszont azt kérhetem, hogy miért kék terítőt raktam fel, miért pont ezt. Mi volt vele a szándék, a tudattalan, a láthatatlan szándék, akik a kezemet vezették. Na, hát valahogy ezt így, azért mondtam el, hogy valahogy így érdemes az imákat és a kéréseket is megfogalmazni, hogy nem a mi szándékunk, a mi akaratunk a lényeg, hanem az, hogy mit akar a teremtő, és ő azt megkérdezni, hogy mit akar. Abban segítsen, hogy lássuk. És akik itt vagytok most, akik a 2-es csoportot választottátok, akkor nektek ez a legfőbb üzenet, hogy ezt a látásmódot elsajátítsátok, mert hogy ez nagyon-nagyon praktikus tud lenni. Engem így vezetnek a mai napig, és idáig is így vezettek, úgyhogy tudom, hogy jól működik, és kívánom, hogy minél többen tapasztaljátok meg, hogy ez mennyire nagyon hasznos, és mennyire támogató így az égieknek ez a segítsége.
Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy mit gondoltok erről, vagy azt, hogy korábban szoktatok-e így kérni segítséget, vagy mennyire mondott ez nektek most újat. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!